Biztosan hallottad a híreket. A műanyag betétek és tamponok rengeteg szemetet termelnek minden évben. Az anyagbetétek egy egyszerű, stílusos alternatíva, ami tényleg működik. Ismerjétek meg az újrahasználható intim betéteket. Puha pamut rétegek, nedvszívó magok, aranyos mintákba csomagolva, kényelmesek a bőrnek, kíméletesek a bolygónak. Csökkentik az egyszer használatos hulladékot. Nem tartalmaznak klórt, nem tartalmaznak szintetikus géleket. Néhány ciklus után a havi költség drámaian csökken. Használatuk egyszerű. Felpattintod, mint egy hagyományos betétet, szükség szerint cseréled, a használt betéteket vízálló zsákban tárolod. Öblítsd le, vagy áztasd be. Mosd mosógépben, 40-60 degélyon enyhe mosószerrel, szárítsd levegőn, vagy alacsony hőfokon szárítógépben. Ne használj öblítőt, tarts néhány szettet, és egy vízálló tasakot a kirándulásokhoz. Készen állsz kipróbálni egy kényelmes, vegyszermentes, pénztárcabarát menstruációs megoldást? Kis változás, nagy hatás.